egy olyan boltba érkeztünk, ami nem más, mint a Target, amit sokan itt Amerikában úgy neveznek, hogy Target, mert olyan szebben hangzik, de összességében az a lé... Target. Sose hallottam még így. Pedig sok amerikai videós nézek. Na, szuper Target. Jaj, ez egy nagyobb Target. Néhány üdítő elsősorban. Ilyen mini kóla, ami hát összesen azt mondja, hogy 2,2 liter, de ilyen kis dobozokban van. Az kerül 6 dollárba. Aztán ugyanilyen van Dr. Pepperből, csak ebbe 10 darab van, de 2,2 liter ez is összesen. Ez is ilyen ez 6 dollár. Ami tök jó. Milyen baszott egy csomagban van minden. Tehát itt a legkisebb édesség, amit tudsz venni, attól is meghal a gyereket kb. Ha megeszi mindet egyszerre. Nagyon jó egy ország amúgy. Ugye ez ilyen 100 darabos, ilyen kis csokik, ilyen halloweeni cucc, M&M's, Dance, Milky Way, Snickers és Twix. Ez egyébként ilyen 5000 forint. Halloween-i cuccokban van benne ez a nagy csomagos csoki. De van rajta mikroport, ez mondjuk tök király. Tehát ennek kifejezetten örülök. Ez mind ugye arra van, hogy teletolják a csokit vagy csínyt, vagy mi a csokit vagy csínyt. Tehát, hogy teletolják igazából azokat a kis bödönöket. De ez látjátok, ez mind ilyen 5000 forint. Árulnak külön olyan csoki csomagot, amit meg lehet venni azért, hogy elosztuk az gyerekeknek. Hát igen, ez a Halloween. Cool, cool amúgy. Mit gondoltok a Halloweenról? Szerintetek jó? Cool shit, vagy nem jó shit? Jó szar, vagy rossz szar? Azt értem, hogy ugyanaz, mint a többi nap, de hogy ha ott élnél és gyerek lennél, akkor ezt így élnéd, vagy nem? Aztán itt vannak az ilyen válogatások, amit ott is láttunk. Ezek ilyen 80 darabosok, ugyanúgy 5000 forintért. Azt a mindenit. Ez már egy ilyen nagyobb csomag, ez 1,7 kiló. Itt amúgy ebben a videóban Enfield 17 percig csak sétálgat a Targetben, és felsorolja, hogy mi mennyibe kerül. Bőröndöt keres. Leltár az iket. Elrak mindent az inventoriába. 170 darab ilyen kis csokika, 15 dollárért. Ingyen reklámozza a Super Targetet. Ez milyen jó amúgy a Targetnek, hogy Enfield reklámozza őket teljes mértékben ingyen. NPC meg megy a háttérbe, azt figyeld. És hogyha pedig... olvad. Tehát ez tulajdonképpen kiukasztod egy helyen, és tudod szopni. Mi itt vannak tudod újra szopni? Ilyen Samuel Adams Oktoberfest sör. Oktoberfestes sör. Milyen kultúráltak ezek az amerikai emberek. De azt azért elfelejtettem mondani szerintem, hogy Amerikában, nem tudom, hogy ez valószínűleg nem minden államban van így. Lehet, hogy minden államban így van. Rá kell számolni utána még az adót. És az nincs beleírva. Az adó az akkor megy rá, amikor fizetsz, és a kasszánál. A kasszánál kell elszámolni. És azt meg kifizeted. Szóval még az rájön pluszba. Úgy meg azért már elég drágák a dolgok. Magyarhoz képest is. Konkrétan a 35 dollárért tulajdonképpen hot dog. Olyan, mint én 6 évesen a Tesco-ba. Amúgy, most így mondod, ez tényleg olyan. Vagy. De hallod itt a izék, kis mustár vagy, majonéz. Na jó. Én hagyom titeket, hogy ezt nézzétek. Mindjárt jövök. Na, ez csá. Ez drágább. Mondjuk ez mondjuk... Megértek, meg ideért, 12 perc alatt odaért a bőröndökhöz. Milyen volt, srácok? Ideértünk. Állítson meg, de miért? Elmeséljétek, mi volt? Miért járják a papucsba? Papucsba van. Ugye ez mennyi volt? Meleg van. Ez a 80 dolláros. Ez jó pofa. Nem, ugye van ennek ilyen kisebb testvér, ez csak 450, de hátra ő nem lát. 450 dollár, ilyen szar, úristen. Mennyire kell amúgy prodinak lenni ahhoz, hogy ilyen takarító robotokat vásárolj, tehát én nem ismerek olyan embert, akinek lenne ilyenje. Praktikus ez? Ez a küszöbön nem megy át amúgy. Belemegy a kutyaszarba. Ez a legjobb. Nem vagyok lenyűgözve abban a szempontból, hogy azért régen nagyobb akciók voltak, vagy csak jobban váltottuk a dollárt, de van minden. És nagyjából így láttátok, hogy mi mennyi, úgyhogy köszi szépen, hogy itt voltatok. Ha tetszett, egy lájkot nyomjatok. Talán... Na, ez még e-mailt is hallod? Ez megért egy lájkot szerintem. Én azt mondom, hogy Enfield jó fej. Ez egy jó videó volt. Így overall. Szerintem ez egy cool videó volt. Én azt mondom, hogy akit érdekel, hogy mi mennyibe kerül, tényleg a boltot bemutatta. Amerika a bolt, ahol minden is van. Olcsó? Kérdőjel. Szerintem ez leírta a videót lényegében. Én 10/8-at adok rá. Enfield jó fej. Trap Quiz 2. Van olyan? Klipforgatás, műsorkészítés, podcast felvétel. De kitalálod, ők megvalósítják. Kitaláljuk. A helyszínt, a felszerelést és a stábot a 4K Raiders csapata biztosította. Egy olyan setupot szeretnék, a Stól András cségózik. Egybe egyezünk. Hát a mai epizódnak pedig Manu... Ott van a Manu. Manuel. Most józannak néz ki. Nem olyan őszinte a mosolya. Szomorúnak tűnik.
De miért? Figyelj, most keltem fel 45 percet. Ja, most kelt fel. Késtem is egyébként pont ugyanennyit, 45 percet. Megvártam. Hát akkor keltem fel, amikor ide kellett volna érnem. Melyik női reppernek nem volt már műtéte? Azt arra, ez annyi embert érdekel. De tényleg. B. Sweetie. Ez ugyanaz, mint az előző videó konkrétan, csak más emberekkel. Telibe. B. Megan Thee Stallion. Telibe ugyanaz. Sweetie a képen, nem? Kicsit gyors az egész, a szórakoztató király ez a formátum. Keep it up. Ez tényleg szórakoztató valakinek. Nagyon underrated vagy, több figyelmet kéne ennek. Legyen pogány indulóval, és echoval. Úristen. Mi a faszért van ennyi kérdés mellekről? Látod? Ezt egyetértek. Echo Judlo. Hát nagyon nem ugyanaz a műfaj amúgy. Négyet jelöltem át. Négy? És te? Én B-t, hatot. Hát te voltál helyes, mert 6 gyereke van. Aztán... Mi van egy gyereke? De amúgy, hogyha meg lenne animálva, jönne valamilyen kis ízé pipa, hogy ding ding ding, Manuel, wow, megnyerted a kérdést. Vagy valamiért, így semmi impulzus, nem ér a videóból, csak kérdéseket mondanak, és válaszokat adnak, és megmondják, hogy melyik volt a helyes. Ez semmi. Ez a formátum, ez félkész. Nem hiszem, ezt hagyjuk amúgy tényleg, inkább a kérdéseket olvassuk el. Melyik rapper sátánista? Melyik celebben nem feküdt le Machine Gun Kelly? Mit vett a születésnapjára a kisfián? Úristen, hadd, ez... Hát ez lehet, hogy tényleg érdekes valakinek, figyelj. Ez mi? Ez GTA 4? Bro, and this peg eye dude, bro, this peg eye kid, he must be scared because, well, look, when he joined my Discord, let me know when this Pat God dude joined a Discord. Yo, nah. Be fogja égetni magát. Bro, watch out, bro. I'm trying to. Oh, here we go. But you ugly. What the f? Hey, jó kezdés. God damn, bro, you ain't got waves on your head, boy. You got a goddamn title sequence on your head. Yo, that's ugly. Bro, look at your emo ass, bro. If you don't get you on that Burger King, was my Burger Queen. Can I please get a lunch ride? Looking ass, hey, look at your nipples, boy. You look like you shoot laser beams at your nipples. Pointy ass, nipple ass, garden nose, no one looking ass nipple, boy. You ugly. Shut your dirty ass up, bro. Say something, bro. What are you talking? Say something, bro. What the fuck if you don't get your eyes show speed, dried out weed body built like an anal bead, headphone wire, deflated tire, farted in the mic and caught it fire, chicken pox, dirty socks, ayo everyone, go and follow Paradox, crypto scam, orange cram, peanut butter, jelly jam, dirty toe, sloppy joe, quick thing out of the now, go, looking ass up, you ugly, shit, shut your stupid ass up, bro, you dirty as hell, bro, if you don't get your slightly below average, 22 savage, moldy cabbage. Az baj, ezeket ő megírta előre, és csak felolvassa, és ez olyan, nem tudom, az annyira elveszi az élét az egésznek szerintem. Oly. Jók vagyunk. Hoppa. Itt fog jönni, figyelj. Az nem itt. Bro. Szia manin, ha elfogyott a manit, csak szóljál, donételek százat, majd amit lesz, majd elszórjál, de ami a lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe.